Dominik vagyok, és ebben a mai videóban ma ezzel a talán ki, hogy mire gondolok, hogy milyen tírussal fogunk ma játszani. Jeruzsalemmel működik a játék. Úgyhogy kezdjük is a játékot. Na. Mi van? Srácok? Lemerült az elem. Srácok, nem tudunk játszani, mert lemerült az elem. Idő! Sajnálom, srácok, de ezzel nem tudunk játszani.